Na sziasztok, én Gaming Channel vagyok, és elérkeztünk egy új videóban, amiben Minecraftozni fogunk, és egy új világot fogunk létrehozni, természetesen hardcore-ba, mivel ez egy hardcore sorozat legelső része. Az lesz a cím, hogy hardcore, és ugye, ott volt hardcore, tovább jöhet, és valami random streamet beírunk betűkből, csalások ugye egyértelműen ki. Igazából ennyi kellett hozzá. Most kérem szépen megvárjuk, míg betölt az világ. Közben itt is lennénk a világba. Hát ide dobott be minket. Hát nem ilyenre vágytam, de megteszik, majd vándorlunk maximum. Ugye elsőnek is vágjunk fát. Meg is kaptuk a fany nyűvő achievementet. Egyébként bocsánat, hogy egyébként, hogy tegnap nem tettem fel videót, csak egy kis dolgom volt és nem értem rá. Na hát igazából kezdjük is. Amit már elkezdtük. What? Google? Jól láttam? Most perc nem figyeltem oda, csak azt néztem meg, hogy hány óra, mert most nekem itt jó késő van már. Szóval ezt a fát itt kivégezzük, vagy hát ameddig elérünk. És akkor ugye becraftoljuk. Na, mi van? Most már így laggol. Biztos még nem töltötte be az egész játékot. Jó, hogy gyors megcsináljuk a... Nem tudom mennyi botot csináljunk. Azt szerintem ennyi elég lesz. És akkor csinálunk egy csákányt. Igen. Kommentbe írjátok le, hogy csináljak egy ilyen animációs filmet nektek, egy ilyen rövid filmet és tutoriálba. Vagy pedig csináljuk egy filmet és azt mutassam be filmszerűen. Nem tudom, hogy írjátok le, hogy mit szeretnétek. Ó, találtunk szenet, nice. Hát ez így a best. Tényleg eddig így nagyon jó, bár úgy találtunk szenet is. Jó, nagyon nice. Hát, ne laggolj. Jó, nem tudom hány perces lesz a videó. Szerintem olyan 15 percesek lesznek a videók. Vagy 10 perc, vagy hát e között lesznek. Na, mi van? Megfordultam. Gyorsan kivágjuk, aztán szedünk, nem tudom, olyan 25 követ, vagy 20-at, és aztán kezdjük a craftolást újra, aztán meg elindulunk vándorolni, közben kis élelmet is szerzünk magunknak. Itt az elején nagyon jó kiszedni a szenet, mert ugye sütni, meg fákja a bányákba így kezdetlegesnek, hogy szerezzünk vasat, nagyon jó. Szóval nice, szóval így ennyi pont, hogy nagyon jó. Itt az elején szenet találni, nagyon nagy szerencse kell ahhoz, meg mázli, hogy bedobja a szenet. Így elsőnek, hogy lemész valahova. Hops, véletlen elmozdítottam az egeret. Hát te repeat, please. Gyors, ezt kivágjuk, aztán mondjuk itt elég sok a diorit, azt hiszem. Nem, a diorit, a másik a gránit, ami 1.8-ba jött be. Nem tudom, itt megvan. Aztán pedig megyünk... ennyire lejöttem. Biztos. Akkor erre elmegyünk kőért. Nem ezt? Így erre. Így. Akkor így erre elmegyünk kőért. És akkor így minden jó lesz. Olyan 20-at gyűjtünk. Most ha találnánk vasat, hát én lennék a legboldogabb. Hú, de jó lenne, találnánk vasat. Egyébként írjátok majd meg kommentbe is, hogy szeretnétek egy livestreamet is ebből a sorozatból, hogy élőbe játszok. Írjátok meg igazából, hogy csinál... Kiszedtem most a shoulder. What a shoulder? Ennyi nekem elég is lesz igazából. Közben én elindultam, megcsináltam a cuccokat,
Közben én elindultam keresni valami jó kis helyet, meg úgy közben akkor majd ölök meg pár állatot, ami csalt húst, mármint ad húst. Ja, aztán meglátjuk, hogy hol kerekedünk ki. Ja, hát nézzük is igazából. Találunk-e valami jó helyet? Talán ott már vége van ennek a ilyen erdőnek, ilyen tök nagy fa erdőnek. Aha. Na, nem is kellett kivágnom, amíg itt keresgélek. Egyből meg is csináltuk. Ó, itt is vannak maradok. Ami nagyon kéne nekünk, ugye, az a bárány. Az nagyon be kéne, hogy de miért laggolt. Ezért elnézést. Kérek. Hát, jobb, ha inkább ne lássátok ezt a nagy ölést. Jó. Ne. Közben sajnálatos módon elkelt, vagy hát megkelt, hogy öljem őket. Jó, hát megjöttünk tovább. Jó, gyorsan túltettem igazából magam rajta. Nem tudom igazából, hogy ott is vannak még. Na akkor az videóban. Szia. Hát ez most mindenki a kommentben egy ilyen vagy úgy írják ki, hogy szomorú. Ezt írjátok ki kommentbe. Vagy pedig egy olyan smiley-t küldjetek. Na, hát hoppá. Hajrá meg. Na! Ó, azt képünk dobott. Ó, jó. Szerintem itt megállok. Itt nem tudom. Ja, és akkor kisütöm a húst, aztán lehet megyünk tovább. Mármint nem lehet, hanem megyünk tovább. Itt az ilyen erdőben pedig szokott bárány lenni, hát reméljük, hogy szerencsénk lesz. És találunk bárányt, mert nagyon kéne. Itt egyenlőre itt tudszolunk. Jó. Akkor eszén elejük, mert nem 2. Mert ugye eszén 8, hát ilyen cuccokat tud kiszűsíteni. Ezt szépen megvárjuk, még egy kisül, aztán szépen meg befaljuk. Na, várjuk. Azt kivágom még meg tőle az összes. Addig lehet elmegyek valami bárányt keresni, vagy valami. Hát nem tudok csalni, hogy beaddolom meg ilyenek. Szóval, hát így. A szemem színe. Egyébként közben megy le a nap. Én szerintem ez lesz az első rész így a legrövidebb. Hát így szépen elköszönök így az estébe. Lájkolj, ha tetszett, dobjatok egy lájkot, és szeretnétek még ilyet, gyorsan. És akkor írjátok le kommentbe, hogy ha szeretnétek valami jó kis animációs filmet, vagy hogy csinálok egy animációt, és ezt bemutatom. Vagy pedig, mi lesz? Ja, az a beragadó billentyű. Ups, bocsánat. Vagy pedig olyat, hogy pedig tutoriálba csinálok nektek egy filmet. De mindegy, ha tetszett, dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel. Én Gaming Channel voltam. Szávasztok!